Sziasztok, Nagy Ádám vagyok, és a mai napon érkezett a Mikulás számomra, ugyanis csöngetett a postás, és megérkezett Angliából végre. A Raspberry Pi számítógépem végre megérkezett 2 hét várakozás után, és én ezt nektek szeretném bemutatni. A kicsomagolását, a beüzemelését. Lássuk! Itt van. Hűha, nem is számítottam rá, hogy ilyen szép doboza lesz. Szóval, ez itt üres. Láthatjátok, szép buborékos borítékban érkezett. No de, lényeg ez a doboz. Mert nekem dobozom is van hozzá. Voilà, igen. Itt van a gyönyörűség. Drágaság. Antistatikus csomagolásban. Na de a doboz tartalma még egy Regulatory Compliance and Safety Information. Azt írja, hogy külső tápegységeket kell csatlakoztatni 5 voltos és 500-tól 700 milliamperig. Az A modellt és a B modellt meg 700-tól 1200 milliamperig. Nekem mivel a B modellem van, így egy 700 milliamperes telefontöltőt fogok hozzá alkalmazni. Quick Start Guide. De kedvesek. Hogyan kell elkezdeni? Mire van szükség? Szükségünk van például a kukáért, tápegységre, USB-s billentyűzetre, egy kijelzőre, ami HDMI vagy DVI csatlakozójú, videókábelekre. Ja, persze, annélkül nem megy. USB-s egérre, LAN kábelre, persze az internet kapcsolathoz arra szükség van, egy SD kártyára. No igen, az SD kártyáról még fogok említeni pár szót. Rendben. És itt van még az egyik lényeg, hogyha az ember bebootolja végre az operációs rendszert rajta, akkor mi a jelszó, mi a felhasználó név, és hogyan kell elindítani a grafikus felületet. Na majd mindent kipróbáljuk gyakorlatban is. Alig bírom kb. Haha. Gyerekek, ez egy komplett számítógép. Raspberry Pi. Egyenesen Angliából. Szóval minden van rajta, ami szemszájnak ingere. Igen. Samsung. Mi az az? Szóval, ő itt a processzor, a GPU és a memória. Ebben 512 MB memória van, 700 MHz-es ARM V6-os processzor, és egy jó kis izmos GPU. Szóval itt egy HDMI csatlakozó, ezzel fogjuk majd a tévére csatlakoztatni. Megabites Ethernet, 2 darab USB 2 csatlakozó.
Ha tovább folytatjuk a harmadik oldallal, egy 3,5-es jack csatlakozó, stereo jack csatlakozó. Arra az esetre, hogyha nem HDMI-n keresztül használjuk, hanem RCA-n keresztül használjuk, mert RCA-n keresztül is tévére lehet csatlakoztatni. Ám így ugye a HDMI-n keresztül nem jön hang, mármint akkor nem jön hang, hogyha nem HDMI-n keresztül csatlakoztatjuk. Arra az esetre tartogat számunkra egy 3,5-es jack csatlakozót is. Na, folytatva, itt található egy micro USB csatlakozó. Ezen keresztül kapja az áramot. Az értesülésem szerint ezen keresztül nem tud semmiféle adatkommunikációt folytatni a kütyű. No, de itt az alján van még valami számunkra. Ez egy SD kártya csatlakozó. Amint láthattátok, ezen nincsen sem elevlemez, se semmilyen más adathordozó, háttértár. Így maga az operációs rendszer és a háttértárat egy SD kártyára száműzték, amit én már korábban előkészítettem. Ez itt az SD kártya. Az SD kártya előkészítése annyiból áll, hogy egy számítógépem, igen, ehhez szükséges egy másik számítógép is. Szóval egy számítógépen letöltöttem a Raspberry Pi oldaláról a Raspbian Linuxnak az image állományát, és ezt az image állományt egy DD nevű programmal, parancsal kiírtam erre az SD kártyára. Na de mindezt majd gyakorlatban. Jó,